indul a 15. vágány elejéről. Kérjük, szálljanak fel a vonatra. Figyelem! A vágányon több szerelvény áll. Kérjük, beszállás előtt körültekintően tájékozódjanak és az úti céljuknak megfelelő vonatba szálljanak be. C72-es zónázó vonatindul Esztergomba 13 óra 21 perckor az első vágányról. A vonat Pilisvörösvári csak Újpest, Vakpinkó és Solyvár állomáson áll meg. Pilisvörösvártól minden állomáson és megállóhelyen megáll.